Sanyi, nagy kapás. Mi ez, gőzmozdony? Állj már meg! Nagyon elment jobbra, de hallott, Sanyi többet ment eddig befelé, mint kifelé. Hát itt a halak nagyon erősek. Most tudom nagyon óvatosan talán kifordítani és a part felé irányítani. Hát ha ez olyan nagy, mint amilyennek tűnik, és amilyen erős, akkor ez első nem hétköznapi jószág. Ilyen erősek itt a halak? Itt nagyon erősek. 6-7 kilósok olyat művelnek, 20-30 métereket befele visznek, amíg meg lehet őket fordítani. Ohó, na beértünk 50 méterbe, ez a rekord eddig. Ja. Az eddig a pontyfárasztási rekordom, az talán fél óra volt. Annak a halnak a súlya bőven meghaladta a 20 kilót. Ezt a halat most, ha jól látom, 22 perce fárasztom. Megdőlni látszik a pontyrekord. Vagy nagyon erős a hal, vagy tényleg nagy. Vagy a fárasztás rekord. Ugye ez egy vadvíz, tehát nyilván azért a halak itt is az életükért küzdenek, bár szerencsére itt is egyre több a sporthorgász, igaz, Sanyi? Igen, sokan visszaengedik a halat, meg amúgy is tilalom van ponty, amur elvitelére, csak a kárászt lehet megtartani fogásban. De van nagyon sok hal, amiknek még nem ütötte sose horog. Horogütötte seb nincs a száján egy. Méltóság teljesen lassan, komótosan úszik. Igen, ott már mindjárt sekélyebb lesz a víz. Ezért is vettem fel a csizmát, hogy tudjak segíteni neked a merítésnél, mert úgy néz ki, hogy be kell lesz menni 20-30 métert is a hal elébe. Igen, mert elég sekély itt a part széle. Látom a halat. Jó, ez jó. És itt van. Elkaptad? Hát persze. Nem ma kezdtem. Sanyi. Jó. Sanyi. Te jó ég. De gyönyörű, hatalmas hal. Első kapásnak nem rossz. Hallod, 46 percig tartott ennek a pontynak a kifárasztása. Soha életemben nem küzdöttem még ekkorát pontyal. Megvan az új fárasztási Hát a rekordod. fárasztási rekord az biztos megvan. Megdőlt. Guru QM1 10-es forog tökéletesen ült a hal szája sarkába. Megtart ezt a hatalmas, gyönyörű pontyot. Segítsetek, légy szíves! Hát valljuk meg őszintén, azért a horgászathoz kell egy kis szerencse is, sőt, nem is kicsi szerencse. Igen. Sanyi, mekkora volt a legnagyobb halad, amit itt fogtál? Hát sajnos még csak 8,5 kilós. Neked, Gergő? 10,5. Ez a csodálatos vadponty megmértük, 17 kg 28 deka. Az első dobásra. Nem rossz teljesítmény, mi lesz tovább? Elképesztő. Életem legnagyobb fárasztása volt, amit eddig átélhettem. Méltó partner volt ebben ez a csodálatos vad ukrán ponty. Engedjük is vissza mielőbb. Köszönöm, Pildicsi, köszönöm, Ukrajna. Élete szól élmény, ajándékozott meg ez a csodálatos hal. Ha a későbbiek folyamán egyetlen egy darab halat sem fogok már akkor megért ide eljönni. Gábor, viszi a másik botodat is! Mi van? Hát van ilyen. Egész kellemes a víz. Megszoktam már.
Most ezt a halat én szálkolom meg. Sanyi is végre be tudjon dobni, és legyen esély halat fogni. Fú, ez is egy gyönyörű tőponty. Szágban a hal. Ez is egy hibátlan, egészséges, bivajerős tőponty. Megvallom őszintén, ilyen parád és kezdés egyikünk sem számított. De a legfontosabb, engedjem is vissza mindjárt ezt a csodálatos halat. Hát úgy gondolom, hogy ettől jobb kezdést el sem tudtunk volna képzelni. Számos alkalommal bebizonyosodott már, hogy az élet a legnagyobb rendező. Szinte hihetetlen, hogy az első 2 dobásra sikerült fognom 2 csodálatos pontyot. Pedig nem egy kisméretű, intenzíven telepített magántavon vagyunk, de mindjárt vendéglátom, Sándor el is árulja, hogy hol tartózkodunk, hol horgászunk most jelen pillanatban. Most Prélbecsiben horgászunk, ami Ukrajnában található. Ez a tó legszélesebb részén 900 méter. Mennyi? 900 méter. Majdnem 1 kilométernek a szélessége. Igen. A hossza az pedig 3 kilométer. Tó nagysága 150 hektár. Ez egy nagy természetes vízterület, ha jól tudom, ugye 2 folyó összefolyásából jött létre? Igen, 2 folyó medre található a tóban. Ezt duzzasztották föl, Igen. ugye látjuk ott ugye a duzzasztóművet, és valahonnan gondolom onnan. Onnan jöttek régen, igen. Igen, onnan jönnek a folyócskák, amik ezt a tavat feltöltötték. Miért szerettek itt horgászni? Ez a tó nagyon népszerű az ukrán boilis horgászok körében. De mi azért járunk ide, mert nagyon sok rangos féderversenyt rendeznek, és az utóbbi években mindig sikerült dobogós helyezést elérnünk. Az itteni eredményes horgászat titka, ez a távoli dobások. Csak úgy lehet jó eredményt elérni, hogyha eldobunk 110-120, de akár 130 méterre is, mivel évek óta a boilis horgászok csak ezt a távot, vagy még ettől távolibbat horgásszák. 50-60 méter eredményt nem fogunk tudni elérni. Ez is ennek köszönhetően az elmúlt években tudtunk jó sikereket elérni, mert az itteni horgászok csak ezt a távot tudták behorgászni, 60, maximum 70 méter. Sanyi, húzza a másikat is. Úgy látom, párosan szép az élet. Ha mi dolgozunk, akkor csapatban dolgozunk. Eddig ugye csak az én oldalamon volt hal, most pedig Egy dupla kapás. megjelent itt is, és egyből mind a 2 botoron szinte azonos időben lett kapás. De ez meg lement. Nézd meg, ne vagyok átkozó. Egy merítét top kérje. Sanyi, a másik halam, Nincs. ne nyúlj a botomhoz, mert csak elcseszed. Sanyi nem akar túl nagy hátrányba kerülni, azért engedte el, az pedig jóval nagyobb lehetett. Ahogy Sanyi már említette, ezen a vízterületen a nagy távolságba történő féderhorgászattal már nagyon sok szép eredményt elértünk. De nem elég ezt meghorgászni, bejuttatni a végszereléket, még azt meg is kell etetnünk. Mi képesek vagyunk erre, megvan hozzá a technikánk, felszerelésünk. Így kezdtem a mai napot is. Narancsméretű gombócokat dobtam be 100 méter fölé alapozó etetésnek. Én ebből 15-öt juttattam be, Sanyi 5-öt. Gáborral pedig megbeszéltük, hogy az elején semmit nem etett, rögtön a horgászattal kezd. A horgászat elején soha nem tudjuk, hogy melyik stratégia válik be, a nagy etetés, a kis etetés, vagy a nulla. Ez egy nagy természetes vízterület, ahol a halak jönnek-mennek. Ezért horgászunk különböző stratégiákkal, hogy meglássuk, melyik az eredményesebb. Eddig Gábor keresőhorgászata bizonyult a legeredményesebbnek. De hosszú még a nap, meglátjuk, mit tartogat számunkra Prélbicsi.
Ez a víz az nagyon szeret engem, vagy csak szerencsés vagyok. Egy újabb pontot fáraszthatok. Fejrázásokból, illetve a Balti Spitzinek a mozgásából ítélve, ez nem lesz a kapitális egyed. Hopp, egy újabb szép nyurga. Itt legyen szó bármekkora halról, mindegyik nagyon szép és erős. Kezd összeállni, hogy milyen csalogatóanyagokra reagálnak itt legjobban a halak. A reggel folyamán alapvetően két különböző fajta keverékkel indítottuk a horgászatot. A peletpak fekete tintahal és az ehhez hozzákevert aromák adták Gergőnek és Sándornak az alapozó keverékét. Nekem pedig a kosaras keverékem az egyértelmű, az itt látható brutál liver etetőanyag keverve stickmix rekordkárppal és kevéske kárpszirup aromával. A pontos recept, ami eddig brutálisan működött, mert egyébként minden halunkat ezzel a kosaras keverékkel fogtunk, az nem más, mint 800 g, azaz egy zacskó brutál liver etetőanyag és fél zacskó rekordkárp stickmix fűszeres vörösmáj. Ehhez került mindösszesen, hát mennyi lehet ez, 100-150 ml, szintén fűszeres vörösmáj kárpszirup aroma. Ez a tuti kaja. Tehát ha le kéne egyszerűsíteni, és most a napot visszaforgatva egyetlen egy kajára föltenni az életünket, mindenféle alaphozetetés nélkül, akkor ez az etetőanyagkeverék, amely itt ezen a díszleten nagyon jól működik. Aki ide ellátogat, bivajerős halakkal fog találkozni, felkötheti a gatyáját. Elment jobbra, Gergő. Mennyit volt benne? Egy órát. Kerek 1 órára húzta el. Egy kicsit bírt ki. Már itt van előttem. Meghallotta. Ott van. Ügyes voltál, Gergely. Köszönöm. Ahogy jött. Egy újabb szép pont az etetésre. Sanyi, most már rajtad a sor. Rajta vagyok.
Gyakran felteszik nekem a kérdést, hogy a metódféder horgászatnál most akkor púderfinomságú, gyorsoldódó etetőanyagot kell használni, közepes szemcseméretűt, vagy esetleg nagyobb szemcseméretű etetőanyagot, vagy pelletpakkot. Most akkor mikor melyiket kell egyáltalán használni? A válasz teljesen egyértelmű. Azért, hogy még szemléletesebb legyen a dolog, képbe kerül egy abszolút finom szemcsés, Maximum Green nevű etetőanyag, így még kontrasztosabb és még szembetűnőbb a különböző keverékek közötti szemcseméret. Ugye ez egy púderfinomságú, nagyon gyorsan oldódó, jól felhőző etetőanyag. Ennek a keveréknek egyértelműen a sekélyvizeken, és akkor, amikor a kapás 10 percen belül bekövetkezik, akkor van létjogosultsága. Ugye a vízbe kerülve szinte kirobban a kosárból, nagyon gyorsan kioldódik. A víz alatti áramlatok nagyon gyorsan elmossák, hogyha 10 percen belül nem lenne kapás, akkor a hal, mikor odérkezik a csali mellé és a kosár mellé, már csak a kiürült kosarat találná. Akkor, hogyha 10 percnél többet, legalább egy olyan 30 percig kell mondjuk a kapásra várni, akkor egy közepes szemcseméretű etetőanyag keverék a jó választás. Ehhez egyébként ideális a Brutal Liver, amely apró szemű peleteket is tartalmaz. Ha pedig még ettől is többet kell várni, akár 30-tól 60 percig terjedő időszakban mérendő a kapás, míg végre megérkezik, akkor pedig jöhet a nagyobb szemcseméretű pelletpak, vagy pedig a Record Carb Stick Mixer kevert etetőanyagok. Ugyanis sokszor alkalmazzuk azt, hogy a finom szemcsés etetőanyagokhoz a Record Carb Stick Mixekből keverünk hozzá, amely ugye garantáltan a mederfenéken marad, tartalmas nagyfalatot képez, de a finom szemcsézetű etetőanyag távozva, vagy éppen a füstjével felkeltve a halnak a figyelmét, odavonzza a kosárhoz a halat, de még mindig marad nagy darabos szemcse. Tehát alapvetően a vízmélység és a kapási idő határozza meg azt, hogy finom, közepes vagy nagy szemcséjű etetőanyag kerüljön a kosárba. Végre! Már nagyon tele volt a hócipőm, hogy körbe fognak, ezért muszáj ott valamit változtatni. Gábortól kértem egy új kosarat, aminek a neve Method Longcast kosár, 55 g-os súlyba. Azt tettem fel, és lám 15 perc után kapásom lett. Ez egy jó pont lesz. Csalinak a Chilis Tinta Method Hybrid pellet volt. Etetőanyag pedig a Brutal Liver. Mondhatnám, hogy akár ez egy véletlen is volt, de hát mindig az apró részletekben van a titok, meg a siker kulcsa. Úgyhogy megpróbálom ezután a hal után is csak ezzel a szerelékkel horgászni, és meglássuk, hogy benne van a kulcs, vagy nem. Ezzel a fonott főzsinórra óvatosan kell fárasztani, mert egy óvatlan mozdulat a haltól, és elveszíthessük. Viszont minden apró rezdülését lássuk, nyomon tudjuk követni a kapás első fázisától az utolsóig. Bármilyen távolba is horgászunk. És ott az imént említett kosár. És ez a bizonyos utolsó mozdulat, a szákolás. Anyikám, épp ideje volt már villantani. Végre megtört a jég. Megígértem, hogy fogok, itt a bizonyíték. Végre valahára. Ez a horogja ül a halszáj szélébe. Nem volt esélye meglépni. Itt a kosár. Segített behúzni a horgot a halszájába. Kösz. Minek az embernek ellenség, ha ilyen barátai van. Igaz, Sanyikám? Végre megtört a jég. Meg, hál' Istennek. Az nevet, aki a végén nevet. Mindjárt fogok egy 20 pluszos, sírni fognak. Sok nyitott kérdés már nem maradt a mai nappal kapcsolatban, hiszen a folyamatos, szisztematikus horgászatnak köszönhetően, ahogy telt az idő és egyre több hal került a partra, vált egyértelmű, hogy melyik módszer, melyik etetőanyag, melyik végszerelék, és végül nem utolsó sorban melyik csali az igazán hatékony.
Ezek köré is leszűkült mindösszesen 2-re. Az egyik a hibrid metódpelet csilistintahal, míg a másik a fluo oldódó lebegőpelet édes ananász ízesítésben. Talán meg sem lepődik senki, hogy bármerre megyek a világban, hogyha pontyhorgászatról van szó, akkor ez a csali soha nem maradhat otthon. És mi nagyon fontos, soha nem is hagyott cserben. Nagyon jól működött egyébként ez a bordás kosárral, a pelletfidel kosárral kombinált végszeréken mellett, ugyanígy Gergőnek is nagyon hatékonynak bizonyult, míg a másik csali, az pedig a metódfeletfédel kosár mellett, illetve Sanyinak a Longcast metódfédel kosár mellett működött a legjobban. Hogy miért pont ez az íz, erre egyértelmű választ nem tudunk adni, mert próbáltuk egyébként másfajta ízesítésű csalival is bedobni, de hogyha ez volt a vízben, akkor hal nélkül szinte ez sem jött ki egy alkalommal sem. Hát nem a mai nap legnagyobb hala, de hogy az egyik legerősebb, az nem kérdés. Sanyi, te mit csinálsz? Én fárasztok. Nagyon elkaptad a fonalat. Mondtam. Eljött az én időm. A végszerelék ugyanaz? Ugyanaz, végszerelék, csali, mind egyezik. Az előző 2 hallal. Hallod, de ez nagyon durva. Ez igen, eddig ennek volt a legvehemensebb kapása. Látom a bottartóid is kicsit fő vannak Egy búgva. másodperc alatt 10 métert voltam előre. Sanyikám, lesz ekkora te halad? Kétszer akkora lesz. Azt kívánom, hogy tényleg akkora legyen. Kicsit fölfrissítettelek, mert nagyon meleg. Látod, hogy ott kaptál rendes kosarat? Azóta van kapás. Itt úszik a hal, nem kicsi ám. Eszemüveged jó. Igen. Hallod, ez nagy hal. Hallod, a nap második legnagyobb hal legalább. Vigyázz rá. Sanyi, elkaptam a haladat. Hát ez olyan 3,5 kiló. Gondoltam. Sanyi, nem akarok hülyeséget mondani, de ez bőven 10 fölött van. 100%, hogy megdöntötted a Prill-Bicsi rekordodat. Őszintén gratulálok, barátom. Köszönöm a kosarat, Gábor. Ezzel a pontja sikerült túlszárnyalni a Prill-Bicsi rekordon, ami eddig 8,5 volt, most ez jó, 10 kg fölött van az a hal. A horgászatnak még közel sincs vége, de itt közösen rendkívül hatékonyan tudunk együtt dolgozni. A horgászatnak eddig a pillanatáig az is egyértelművé vált, hogy melyik az a végszerék, amelyik a legtöbb halat adta. Gergő, elsőként mutasd meg, légy szíves, te mit használsz? Ez egy pelletfédel kosár, aminek a közepébe egy 25 g-os olmot tettem bele. Így együtt ugye ez a 35 g-os plusz 25 g-os kosár kitesz ugye 60 g-ot. Megtöltve etetőanyaggal ezért bőven 100 g fölött van, de hát a bot ezt is bírja, és ugye hát ennek a jelentősége, ahogy mesélted nekem menet közben, nem igazán a tükörsima vízen való horgászatnál csúcsosodik ki, hanem akkor, amikor erőteljesen fúj a szél, és ugye ezzel a kosárral, mint az ágyúgolyó, ugye úgy repül a végszerék, akkor is oda tudsz dobni, ahova kell. Igen, ez így van, ennek pont ez a célja. Sanyi, hozzád fordulok, a te végszeréked az ugye egyértelmű, hogy mi. Mióta odaadtam ezt a Bydöme Longcast metódfédel kosarat. Igen, azóta kezdtem el a halfogást, úgyhogy nagyon jó ez a kis kosár nekem. Az eredmények ezt bizonyítják. Én az első és egyben legnagyobb halamat
a Haldorado Method Feeder kosárral fogtam. Ennek mindösszesen 30 g-os súlya, de tudom nagyon jól, hogy megtöltve 100 g körül van. Ideális ehhez a bothoz, tökéletes ez a végszerelék, és nagyon nagy távolságba be tudom juttatni. Miután megfogtam az első nagy halat, nem is igazán szívesen váltottam, természetesen végig fent hagytam, és ezzel próbálkoztam a Pellet Feeder kosár mellett, és hogyha még nem összesítettem, de szinte biztosan hiszem, hogy ezzel fogtam a legtöbb halat is. Úgyhogy ezeket a kosarakat a nagy távolságú féderhorgászatokhoz nyugodt szívvel ajánljuk. Aha, ez izmosabb játékos. Ez is mind a gőzmozdony úgy indult meg, de sikerült végre a halat megállítani, sőt, már magam felém is fordítottam. Lassan, komótosan úszik, nem rázza a fejét. 20-as főzsónak szerencsére van annyi nyúlása, hogy ezzel a rugalmas, de erős bottal együtt kompenzálja a halnak a kisebb-nagyobb kirohanásait. Tehát tulajdonképpen, amikor már sikerült a fejét a part felé fordítani, akkor egy kicsit erőszakosabban, de lehet magunk felé húzni, fárasztani. Ez bizony újfent egy olyan méretű hal, amiért érdemes volt a nadrág alsó részét levenni, és vízbe gyalogolni érte, mert ez szerintem ebben a sekély, alig 50 cm-es parti vízbe lehetetlen lenne kihúzni. Úgyhogy megyek, amíg tudok, és megpróbálok elébe menni, és majd ott megszákolni. Tökéletes partner ebben a fárasztásban egyébként ez a felszerelés. Hibátlanul teszi a dolgát. Bejuttatja 120-130 méterre a végszereléket, miközben a legnagyobb halakkal is felveszi a küzdelmet. Amikor így bele kell kapaszkodni a botba, meg az orsóba, és tényleg össze kell szedni az emberek szinte minden erejét, hogy meg tudja állítani a halat, és maga felé tudja fordítani, majd húzni, na az nem gyenge hal. Itt van már a közelben, a legizgalmasabb és egyben legveszélyesebb időszak ez. És megvan. Ez is biztos, hogy 10 pluszos hal. Ez újabb hatalmas csata volt. Gratulálok, Gábor! A tükörpontja ezen a vízen elég ritka vendég, úgyhogy vigyázni kell rájuk. Ráadásul ez sem kicsi. Bőven 10 kg felett van. Hú, drága barátom, ez nem hétköznapi peca. Csodálatos. Gergő, Sanyi, most őszintén, gondoltátok volna, hogy a mai nap folyamán fogunk ennyi halat? Hát nem igazán, ennyi halra nem számítottunk, még ha tudjuk is, hogy itt sok a hal, ahhoz képest, de ennyit nem. Hát akkor várakozáson felül teljesítettünk, bár az is egyértelműen látszódik, hogy nem minden horgászati, illetve etetési stratégia működik egyformán jól. Igen, tehát ugye igaz. Gergő etetett a legtöbbet, és fogta egyben a legkevesebbet. Ugye mennyi? 4 darabnál tartasz most? 4 darab. Sanyi, te ugye etettél 5 gombócot az Igen, elején, 5 és gombóc fogtál volt. hány darab halnál tartasz? Fogtam 6-ot. Ugye, igen, egyelőre. Én pedig ugye egyetlen egy gombócot sem dobtam be az elején, ugye elkezdtem keresőhorgászattal, és most tartok 10 fölött van a halainak a száma. Tehát nagyon gyorsan fogtam, és érdekes módon, hogy a látszólag semmi kitart a hal, és ott van.
Ugye? Tehát most furcsa és érdekes egyben. most akkor kell etetni, vagy nem kell etetni, ugye? Hát, hogyha az eredményeket nézzük, akkor mai nap folyamán egyértelműen azt kell mondanunk, hogy nem kell etetni. Nem kell, igen. Mert ugye a nagy mennyiségű etetést itt mivel tudtuk kompenzálni, vagy miért voltunk eredményesek? Hát azért, mert ugye olyan minőségű etetőanyaggal horgáztunk, ahol egy kosárnyi mennyiség is kellően attraktív és csalogató hatású volt a legnagyobb pontyok számára is. Ugye a mai nap sikerterméke, vagy sláger etetőanyaga az a Brutal Liver etetőanyag volt, amely mind a hármunknak hozta a halat. Mindenképpen az volt a legjobb. Minden túlzás nélkül állíthatom, hogy mindannyiunk számára egy életre szóló élmény volt ez a mai napi horgászat. Nagyon szépen köszönöm a kedves meghívásotokat, vendéglátásotokat. Máskor is szívesen jövök, ha mi meghívtok. Örülünk, hogy eljöttél, persze, hogy meghívunk, szeretettel várunk bármikor. Mi köszönjük, egy élmény volt lehet horgászni. Köszönöm szépen, köszönöm. Ja, és a mai napi horgászatnak még nincs vége, a nap még magasan van, mit lehet tudni, mit tartogat a késő délutáni esti időszak. Horgásztunk!